Elkezdtem érezni ezt a fura hideget. Nyilvánvalóan az éjségtől van. Mennyi az idő? Lassabban keltem fel, ahogy szoktam. Jaj. És elmentem a lounge-ba. Lássuk, hümm. 6:30. Csoda, hogy föl tudtam kelni. Oké, akkor tipli? Oké, nem várok sokat monokumától, de azt hiszem menni kéne. Én megyek ki más. Oké, tehát akkor nem kell messzire mennünk, mert itt lesz... Oh, hello, Sonja, nem foglalkozzál vele. Mi van a makangókkal? Emlékszel az ígéretünkre? Nem. Ja, igen, mert azt kivágtam legutóbbi részből ugye, hogy beszélgettünk a robotika 3 törvényről, és akkor elmagyarázott nekem egy csomó mindent, de azt kivágtam. Oké, tehát azt ígérte, hogy majd folytatjuk később, és akkor most úgy néz, most folytatjuk. Oké, először nézzük át. Oké, tehát az, most megtudjuk ugye a robotika 3 törvényét, ami a Nekomaru miatt került elő. Oké, tehát ugye a 3 törvény, az első ugye a biztonság, a második ugye az engedelmesség, és a harmadik az önvédelem. Aki nem tudja, ugye az Asimovnak a robotika 3 törvénye, hogy az első ugye a robot ugye köteles, vagy nem tűrheti, hogy emberi lény kárt szenvedjen, akkor a második, hogy a robotnak engedelmeskednie kell az ember minden ugye parancsának, kivéve ha az ütközik az első törvénnyel, illetve robotnak köteles gondoskodni a saját védelméről, kivéve ha az ütközik az első vagy a második törvénnyel. Oké, tehát a második törvényről van szó, ugye az engedelmességről. Oké, és ez lehetséges, hogy ütközik az első törvénnyel. Ütközők! Oké, hogyha egy robotot bármikor ugye arra utasítanak, hogy bántson egy embert. Pontosan! Azt mondja, hogy azt mondják, hogy a robotoknak nem kell szükségszerűen ugye a második törvénynek behódolniuk. Oké, ennek ellenére ugye a robotik 3 törvény az elég absztrakt. Szóval van egy csomó más probléma is. De most komolyan, hogy Sonja miért tud ennyit erről? De Sonja az egy hercegnőnek is sok mindenhez kell értenie. Én mondjuk az első dolog, amit megkérdeztem volna, hogy mennyi egy tökéletlen fecske átlagos repülési sebessége. Oké, hogy minden ugye királyvér ugye ilyen tiltott tudásnak a birtokában van? Nem tudom, de harisnyája biztos van, és nekem csak ez számít. Goroljunk! Csöcsös Watson! Francesen belé egy másik harisnyással kell lógnom, mi van? Jó reggelt, Watson! Te is mész a szőlőtoronyba? Nem úgy néz ki, durrancsuk ki az orrában a takony buborékot. Oké, úgy esélytett mellettem, hogy nem is válaszok, mert alszik. Hé, Watson! Alszom! Ja, aludtál? Ja, nem veszélyes, hogy alva jársz? Szerintem szólik rá. Ja, ne aludjál, mikor kérdezel. Jó vagyok, azt hiszem. Nem tűz, hogy úgy kint, aki jól van. Ja, hogy megyünk együtt a szőlőtoronyba. Ja, jó vagyok, azt hiszem. Tényleg jó van. Focon. Na, mindegy, guruljunk, szasz csöcsös. Mindenki más már itt cseszi a rezet. Swing! Oké, mindenki összegyűlt. Fáradt vagyok. De komolyan. Ne panaszkodj már. Ja, még ránk is ránk ragasztod. De ki vagyok merülve. Még nem csak, hogy nem ehetünk. Még arra is készülhetek, hogy igyen jöjjünk reggel. Ez nem csak rólad szól. Mindenjukat szophatnak. De miket szophatnak jobban? Ja, hogy nyilván mi fáradtabbak vagyunk, mint bárki más. Mi? Jó, nekünk a liftben is kell menni, hogy ide jöjjünk. Ja, igen, hogy el kell mennünk az izéig, a hallig, és akkor az elevátor, vagy az a lift, és akkor az izé. Jó, hogy minél többet sétálsz, annál több kalóriát égetsz el, szóval nyilvánvalóan fáradtabbak vagyunk, mint ti. Ne rinyálj! Jó van. Ja, neked nem kell omiatt aggódnod, hogy éhes lesz a robot vagy. Ugyanabban a helyzetben vagyok,
Benhagytam a szobámba a töltőmet. Ah, szörnyű. Na va. Na most, hogy mindannyian összegyűltünk itt ilyen kora reggel, mégis mit akarsz velünk csináltatni? Azt akarom, mindenki úgy egészséges legyen! Egészséges! Oké, okay, mert egészségtelenség főútján égetjük a gumit, azért vagyunk ilyen elcseszettek. Azért adom ezt a szolgáltatást, hogy újra egészségesnek érezzétek magatokat. Szóval... Szóval mostantól Monokuma Taichi lesz ugye a napi reggeli rutin része. Fasza. Oké, okay, zenét! Hát ez tragikusan buta. Ja, igen, hogyha használd a gravitációt és szabadíts meg magad ugye a tudatos éned feszültségétől. Ja, igen, a nagy sportemberek azokat nem zavarja. Irányítsd a lélegzeted lassan és simán. Mozogj úgy, mintha egy kört rajzolnál. Oké, lazítsd a tested és az elméd. Ez tényleg hatással van az éjségemre, a Hajime az kész van, tehát ott azért van. Jöjjetek meg! Miért is kell ezt nekünk csinálni? Tragikus. Oké. Oké, igen, egészségesnek maradni szuperi fontos. Hogy rohadnál meg. Egy csomó ugye értelmetlen gyakorlatot csináltunk, hála neked, és most éhesebbek vagyunk mi valahol. Nem tudok mozogni. Lehúzzák a melleit. Oké. Ugye az út a jó egészség felé nem egyszerű. Talán fájdalmas is. De majd holnap folytatjuk. Kivéve, ha valami nagy történik. Ja, hogy nem engedélyezem a kiányzást. Erre emlékezzetek. Az a jó csöcsösnek, hogy ő a melléből, mint a teve, tudja a zsírt újra felhasználni, ezért tovább fog életben maradni. Oké, tehát azt tervezi, hogy ezt fogja tovább csináltatni velünk. Srácok, azt hiszem nem bírom ki holnapig. Valami cseszi a torkom. Én is haldoklok ezekkel az idiótákkal együtt. Na! Mennyi ideig fog ezt tartani? Jó, hát nem megmondta, amíg a gyilkolás el nem kezdődik. Úgy néz ki, hogy a lehetősége, vagy az elfogadhatósága azoknak a szavaknak kezd ránk hatni. Tehát, hogy az ölés az már egy... az éjséggel együtt egyre elfogadhatóbb alternatívává válik. Ha az így marad tovább, nem lepne meg, hogyha valami tényleg történne. Engem se, by the way. Nem akarok meghalni. Nem egy ilyen helyen. Egy ilyen helyen fogok meghalni. Nyugodjál már le! Nem tudok lenyugodni. Nincs kaja. Nincs kiút. Ha ez így megy tovább. Mindenki éhen fog halni. Várjunk. Azt mondod, hogy várjunk addig, amíg éhen nem halunk? Igen, tehát itt nem sok alternatíva van, mert ha ott kint nem öljünk meg, ott kint egyszerűbb volt, ugye volt kajánk mindig, tudtunk szabadon császkálni, ma nem öltük meg egymást, nem nagy kaland, ittben húzósabb, mert ugye éheztetnek minket, tehát a time limit, tehát ezt a Monokuma nem véletlenül tette bele ezt, kitalálta jól. És most cumi van. Igen. Inkább jobban örülni, ja inkább az történjen velünk, már az éhehalás. Mint hogy ugye megöljük egymást. Azt mondod, hogy inkább meghalnál? Persze, hogy ezt mondtam, te nagyon hülye. Értem. Ez csak azért mondod, hogy te vagy az áruló. Már megint.
Akkor együnk meg engem. Tök mindegy. Mi? Azt mondod, hogy mindannyiunkat legyen gízcs. Szóval meg tudj ölni minket. Nem műje gondolat, de csak kettőtöket öletném meg így is, mert ugye szabályok kötnek. Mire ő beszélsz már meg? Ja. Tudod, hogy titokban kaját kapsz a Future Foundation és haverjaittal, ugye? Stoppi! Pacon! Pont felkiáltójel. Oké. Ha a jelenetet csinálunk, attól csak éhesebbek leszünk. Szóval nyugodjunk le! Igaz! Még hogyha harcoltok is egymással, a helyzetünk nem fog változni. Tehát várunk, hogy meghalljunk ugye az éhezéstől, vagy várunk, hogy valaki megöljön valakit, mielőtt ez megtörténne. Bárhogy is, ez egy elég nehéz helyzet. Melyik a valódi remény? Na megint. Én csak követem, amit a többiek döntenek. Válaszolni fogtok. Akkor sietetek el. Minél tovább várunk, annál közebb kerülünk a halálhoz. De ez bírom mindig, amikor Nagito mond valamit, akkor ilyen pont, hogy csak így néznek hülyé, hogy... Na mindegy, és akkor befolytatják tovább a beszélgetést. Oké, a beszélgetés itt véget ért. Úgy tűnik, hogy senkinek nem maradt energiája, hogy beszéljen vagy vitatkozzon. Szóval csak csöndben elhagytuk a szőlőtornyot. Pont. Csak állok, de már szédülök. Az még nem gáz, ha fekve szédülsz, az gáz. Oké. Az egyensúly érzékem az hello. Olyan, mintha egy mozgó hajó lennék, vagy ilyesmi. Oké. Oké, el kell mennem megnézni, hogy mi van a többiekkel. Már megint? Free time! Ja, mert másnap van, tényleg el is felejtettem, hogy reggel volt. Akkor megint elmegyek a szájba lökött Watsonhoz. Watson! Már nem hiszem el. Itt van a Watson, nincs itt, mert akkor nem tudnék bejönni. De itt a Watson! Watson! Most már beszélhetünk, mert... A patta! Kette mit? Watson! Elmegyek, mert másik harisnyás is van még, aztán valamivel a legalább a, az étvágyamat valahogy kellene enyhítenem, legalább szemmel eszek meg embereket. Harisnyás 2! Pont! Úgy, bocsánat! Úgy néz ki, hogy egy kicsit elbambultam. Mi csináljuk vele? Hát lógjunk együtt, aztán talán kapok egy-két falatot a húsából. Oké, beszélgessünk valamiről, beszélgessünk. Oké, időt töltöttem Szonyával. Nem mondtunk sokat. Úgy nézett ki, hogy nincs túl sok ereje, hogy beszéljen. Oké? Közebb kerültünk egymásra azzal, hogy csak ücsörögtünk. Jéj, dumáljunk. Adunk neki megint. Ezt adtam neki legutóbb, ja, mert ebből sok van. Használjuk azt, ami van, meg amiről tudom, hogy hasznos. Jéj! Nyomd az arcodba kávét, az pörögni fogsz tőle, mint a... Oké. Megint beszélni fogunk a népek kultúrájáról, meg mindenféléről. Miről beszélünk ma? Szeretnék beszélgetni a barátságról férfi és nő között, ahogy ugye a Light My Heart With Fire, tehát gyújts meg a szívem tűzzel, ugye, ahogy azt bemutatta. Megint az... Vagy drámákról beszélünk, vagy olyan kulturális dolgokról, amik nagyon durvák. Szonya úgy való életben valami érdekes lehetne vele, jókat lehetne beszélgetni, de... Itt egy kicsit fárasztó. Oké, beszélgessünk férfi és női kapcsolatokról. By the way, egyébként én éhezős helyzetben lehet, hogy felvetném, hogy a szexel ugye a fehérje általás, na mindegy, undorító volt, ez most így belegondolom, hogy inkább be sem fejezem. Oké, valami történt? Hogy tudsz ilyen nyugodt lenni?
hogy benne vagyunk ebben a szörnyű helyzetben ilyen hosszú ideje már. Tehát hogy lehet, hogy ilyen változatlan ugye a hozzáálláson? Mert ő egy hercegő. Hercegő? Ó, Istenem. Kezd rám is kihatni a helyzet, amiben vannak. Azt gondolod, hogy hideg nő vagyok? Hát van az a japán mondás, hogy az a nő, aki mindenkire mosolyog, az hideg szívű. Hát rendben van, megértem. Mert olyan dolgot látok, amit más nem. És mi az? Rózsaszín elefántokat. Lehet, hogy te be van szívva állandóan, és halucinál. A végzetet. Ugye a jövőbe látogni. Habár ugye nem engedhetem az öldöklést semmilyen körülmények között, ugye az emberek életét ugye a végzet határozza meg. Csak azért, mert ugye erőfeszítéseket teszünk, hogy megadályozzuk a veszélyt, az nem azt jelenti, hogy megtagadhatjuk a végzetet. Egy másrészt ugye az életem ugye az országomnak és a népemhez tartozik. Ha meghalnék, akkor nem lenne mások, csak ugye az, hogy az országomért vagy a népemért. Na, ez az. Ha meghalok itt, akkor az ugye, annak lenne értelme az országomnak és a népem számára? Ezért nem félem a halált. Ah, ez mondjuk érdekes. Tehát ő úgy látja, hogy a halálának ugye van értelme, akkor nem féli. Mondjuk van valami. Oké, azabban a pillanatban, amikor beleszülettem a király családba, arra az volt a végzetem, hogy ne halljak értelmetlen halált, vagy az lett. Amit mond, az elég idegen tőlem. Pedig nem kéne, mert ugye te japán vagy, a japán ugye Bushidóban, pedig ugye ez a hal, hát nem egy halálkultusz az, de abban pont ez benne van. Hogy ugye ott mindig a halálnak ugye jelentősége volt. Ezek a szavak olyantól származnak, aki egy olyan világban lakik, ami teljesen más, mint az enyém. De hát ennek van értelme. Te aztán tényleg egy hercegnő vagy. Igen, a születésem napjától. Igen, de nem az az alkalom, hogy találkozok a halállal. Vagy az első alkalom. Igen, annak ellenére, hogy a királyi család ugye hosszú évek óta uralkodik, ugye, ezt nem tudom kimondani ezt a szót, de ez a pucsnak ilyen francia szó a pucsot jelenti. Tehát a pucs és a terrorizmus az még így is történik a területünkön. És engem is elraboltak kétszer a múltban. Ha félelmet mutattam volna, akkor az ugye a népemet ugye kicsikbeséssel töltötte volna el. És ezért csendben váltam, amíg ugye a mentő, vagy a segítség megérkezett. Azt hiszem, úgy gondolom, hogy ez a helyzet könnyebb. Mert itt legalább érezhetek félelmet a változatosság kedvéért. Amit én megígérek, azt vagy teljesítem, vagy elfelejtem. Igen. Ja, hogy azt várták el tőled, hogy együttműködj ugye félelem nélkül? Ja, hogy tudom, hogy te hercegnő vagy, hogy minden, de ez akkor is. Ha az országomban vagyok, én hercegnő vagyok először, és csak utána egy személy. Úgy ezt akkor elértünk most egy komoly ponthoz, ahol okos dolgokat megtudunk tőle, nem csak a Robotika 3 törvényét, meg holmi szappanoperáknak a sztoriát. Az lehet, de... És emiatt... Alig várom ezt a látogatást? Alig vártam. Azt gondoltam, hogy amikor eljövök Japánba, akkor egy átlagos lány lehetek. Jó, igen, mert itt ugye nem uralkodó. De végül, akárhova is megyek, nem vagyok más, csak egy hercegnő. És akkor észre vettem, hogy szonja kezei remegnek, ami nem lenne... Ami furcsa lenne, ha nem éheznénk. Persze, hogy fél.
Nem lehet, hogy nem. Ő csak... Csak jól rejti el. Ja. De akkor is, te csak egy átlagos lány vagy. Nekem. Mert romantikus. Mert én nem vagyok a te országod állampolgára, és nem vagyok ugye a vazullusod sem. Szóval, hogyha magamra gondolok, és a többiekre, akkor te csak egy osztálytárs vagy, egy átlagos lány. Nem kell ennyire próbálkoznod. Hacsipe! Köszönöm. Még én sem tudtam megállítani a kezét a remegéstől. De kétségtelenül úgy érzem, hogy jobban megértjük most már egymást. Ennyi biztos. Yay! Na, fasza. És most? Oké, azt mondta, beszéltünk más dolgokról is egy darabig, elváltunk és visszatértem a szobámba. Pepec! Csöcsös? Oké, van még idő, amíg meghalok az éjségtől. Mi csináljak? Megkeresem megint a Watson? Addig fogom a Watson, mert most kerül engem. Komolyan vagyok, mint egy rossz izé, fiúbarát. Tehát, ugye, akik állandóan lógnak a csajon, amikor nem kíváncsi rájuk. Illetve fordítva, egy rossz barátnő, aki piszkálja a csávót, amikor éppen nem kíváncsi rá. Watson! Még találkozunk, Watson harisnyái. Oké, hol van a csöcsös? Nem is a csöcsös. A Sonja, na, mert legalább le lehet beszélgetni. Oké, most már akkor vége. Ezért a harisnyás kettővel fogok menni, mert... Várjunk. Nagyon sajnálom, de dolgokról kell gondolkoznom. Rendben lenne, hogyha most egyedül hagynál. Ha kijutunk innen, akkor majd hívjál újra. Ó, tehát már ő se kíváncsi rám. Lehet, hogy kicsit rámenős voltam, nem tudom. Nem baj, van zsétervem. Ugyanis, arra az esetre, hogyha ez történne, hogyha harisnyás 1, illetve harisnyás 2 valamiért visszautasítana, akkor elmegyek haverkodni a Fuyuhikóval, mert ő a big boss, meg lehetne mondani, hogy most most haverkodsz a Fuyuhikóval, mert ő ölte meg a Koizumit, meg a Pekó-Pekót is. Persze, emiatt utálom is a fejét, de ő legalább megváltozott és komoly erőfeszítéseket is tett, hogy elhitesse velünk, hogy tényleg arc, és én úgy gondolom, hogy arc, úgyhogy vőle le fogok most dumálni, bárhol is legyen. Big boss! Dumáljunk! Pont! Ja, nem adom magam ilyen könnyen! Mi csináljuk fel? Lógjunk együtt, mert a csajok nem kíváncsiak rám. Sumane! Bocs, hogyha aggasztalak, hogy aggodalmat okoztam neked. Oké, lógtunk együtt, és kidumáltam magam legalábbis én. Beszéltem arról, hogy se a Watson se akar beszélni velem, meg most már az és a harisnyás kettő. Oké, kicsit közelebb kerültünk egymáshoz. Akarok neki prezentót adni, na ez fura lesz. Utána néztem, hogy milyen prezentót lehet neki adni, vagy mit érdemes, mert halmájlag őzöm sincs. Vagy legalábbis nem volt, de most már tudom, hogy neki bármi fura is az antik dolt kell adni, elvileg. Ami egy porcelán baba, és ugye hogy megmunkássága miatt és ruházata miatt sok ember még gyűjti, és ugye ajándékozza a mai napig, úgyhogy próbálkozunk ezzel. Komolyan! Egyáltalán tudod, hogy ez dolog mennyit ér? Nem is tudom, mit mondja. Soha nem gondolta volna, hogy kapok valami ilyen... Egy ilyen helyen valami ilyesmit. Soha nem felejtem el ezt a szívességet. Oké. Hé, Fuyuhikó! Mi van azzal a sérülésed a hasadon? Rendben van, ne aggódj miatta. Gondoltam, hogy ezt mondod. Ja, abnormálisan erős, ugye akaraterő kell ahhoz, hogy felvágd a hasadat. De aztán te tényleg az ultimate Yakuza vagy. Ja, csak Yakuza vér van az ereimben. Abba semmi erő nincsen. Tudod... beszélt... Ja, úgy gondolkodtam ezen, amíg a kórházban voltam. Arról, hogy talán ez csak egy álom. Egy álom. Milyen király is lenne az. Ja, bocs. Nyilván... Ja, te többet gondoltál erre, mint én. Ez nem igaz. Láttam egy csomó embert meghalni ugye eddig. Gondolom azon kívül, akik itt haltak meg. És addig, ameddig ugye a terhem, de van az, ugye, vagy az én terhem a Kuzuriu név,
addig egy csomó, ugye hegynyi testekkel lesz még dolgom. De ti nem olyanok vagytok, mint én. Ugye egy elég beteg vicc látni diákokat, akik ugye rendes életet élnek, és ugye így egymásnak esnek. Igen, ez a csávó mindig is ismerte ugye az erőszakot és a halált. Jó, már hozzászokott. Jó, hogy félsz, hogy velem beszélsz? He? Nem kell elrejtened. Ja, hogy... Hozzászoktam már, hogy ugye óvatossággal kezel mindenki. Hogy a világ egy barbár hely. Különösen az én világom. Mindenki, akit ismerek, ugye erőszakkal próbálja elrendezni a dolgait. Hát, az nem egészséges. Nektek ugye más értékeitek van, mint nekem. A fater azt szokta mondani, hogy a vadászok, ugye azok a... Tehát ragadozók mindig erősebbek, mint az áldozataik. De hogy elég makacs volt. Még hogyha csak egy kis ugye vita volt, akkor is mindennel nekem esett. És amikor ő és anya veszekedtek... Wow, az anya komolyan megpróbáltam megölni. Ezek nem normál, ezek nem jakuzák, ezek nem normálisak. Oké, jakuzának lenni azt jelenti, hogy még azt is meg tudod ölni, akit szeretsz, hogy ugye valami célt elérj, vagy hogy átvidd ugye amit mondani akarsz. Ilyesmiket hallottam. Igen, mert ilyesmiket hallottam még azelőtt, mielőtt én igazán megértettem volna, hogy mi is folyik körülöttem. Hát ez elég beteg, ugye, élet lehet. Ja, hogy a világ, amelyikben élünk, nem lehetne más. Mindenkivel a világom tök más. Még a szonyjával is. Volt idő, amikor majdnem megöltek, ugye, a szüleim veszekedése után. De amikor ilyesmik történtek, Peko mindig ott volt velem. Na, visszatértünk. Ja, hogy sajnálom, hogy emlékeztette el valami fájdalmasra. Ja, nem kell megbocsátot kérned. You strange bastard. Oké, ezt Boknak veszem. De mégis én vagyok ugye az örököse a Kuzuryu klánnak. Ja, ilyen könnyen nem lehet engem legyőzni. Mikor második osztályba kerültem, már nem sírtam, még akkor is elvesztettem egy harcot. Jó neked? Jó nekem? Ne kezelj úgy, mint egy gyereket. Nem tudom, mit mondjak. Oké. Ez nem sok, de kezdtem érteni Fuyuhikót legalább egy kicsit jobban. Oké. Fuyuhiko durva. Oké, miután beszéltünk még Fuyuhikóval pár más drogról, szétváltunk és elmentem vissza a szobámba. Pont. Nincs értelme. Elértem a limitet. Éhes vagyok. Éhes. Ez így megy tovább. Amíg meghalok. Mit gondolok? Na, ha tovább maradok, ugye bezárva ezen a helyen, meg fog őrülni. Kiket találom innen? Hol van? Hol a kijárat? Hol franc van a kijárat? És ugye elkezdi lekaparni a falat. Oké. A végső halott szobája a kihívás, amit ugye a Monokuma adott. Csak azok, akik megnyerik ugye az élet kockáztatós játékot, ami a szobában van, azok érhetik el az oktagont, ugye ahol az a fegyver van. Hogy szent fegyver. Ez az. Az a hely. Még senki nem ment be oda. A játék valami Monokumának újabb hazugsága. Ja. Lehetséges, hogy van valami kijárat a másik oldalon. Igen. Ez az. Akkor mennem kell. El kell mennem abba a szobába. Alig maradt pár erőm. Nem tudok már futni normálisan. Tényleg nem tudok, kíváncsi vagyok.
Ja tényleg lassabban mozgok szerint. Ja, lassabban is mozgok. Tehát még a futásnál is lassabb vagyok, mint eddig. Részletekre is vigyelnek. Oké, tehát el kell mennem a másik épületbe. Gyorsan. Csöcsös! Csöcsös! Benned van elég anyag! Megint elvesztettem. Nem tudom elengedni az erőmet, ha éhes vagyok. Milyen kár. Még nem is vettem komolyan, ezek meg ütik egymást? Hogyha komoly kezdek lenni ezzel a testre, akkor nem lesz második esély. Ugye nem tartasz két másodpercig se, vagy másodpercig se. Igaz? Akkor gyakoroljunk még egyszer. Ja, én nem hiszem, hogy ezek meg itt nyomják. Ja, hogy rendben van, hogy ennyi energiát elégessenek? Ja igen, hogy ne erőltesd meg magad. Nem ettél már egy ideje. Nem lékeztes. Végre sikerült elfeledkezem a kajáról. Ja, te nagyon szerencsés vagy, mert végig akkor is élsz, hogyha nem eszel. Pont. Na mindegy. Mivel neked megvan ez a tested most, az azt jelenti, hogy meg tudod csinálni azt, ja, megint itt vagyok az aznál, ugye elektromossággal is? Hogy azt csináld velem elektromossággal. Ja, hogy nem fog az sokkal királyabb érzés lenni elektromossággal, mint rendes kézzel. Nincs más választásom. Ha végeztem veled, akkor a tested nem lesz képes élni anélkül. Hogy nincs elég erőm, vagy akaraterőm, hogy bármit is mondjak erre. Jó, ezek elmentek szexualizálni egymást. Kaja. Oké, tehát be kell mennem... Ide. Nem értek el. Oké. Hogyha megnyerem ezt a játékot, akkor eljutok az oktagonba, és akkor ott lesz a kijárat, vagy kéne lennie. Megcsináltam, végre megcsináltam. Végre láttam, hol van a kijárat. Ki tudok jutni? Végre. Nem tudsz. Hadd találjam ki, Watson. Mi az? Nem szabad oda bemenned. De akkor nekem, akkor megeszem, leeszem róla a harisnyákat, vagy valami, vagy adjam befittes üvegről a gumit ide, vagy nem tudom. Jaj, igen, nem találod meg, amit keresel. Ez nem igaz, Watson! Ott lesz! Nincs kiárat. De Watson, te, neked nem? Na mindegy. Ami csak ott benn van, az csak egy játék. Még ha végig is viszed, csak megkapod a fegyvert, amit Monokummal készített elő. Akarod azt a fegyvert? Mi a terved, miután megkapod? Megeszem, gondolom. Kell az neked? Ja, hogy van rajtad ez az aggódó arckifejezés, miközben egy sétáltál, ezért követtelek. Úgy néz ki, hogy jól tettem. Kösz, Watson. Menjük vissza, Hajime. Oké? Leeszem róla a harisnyákat, ha így folytatódik ez tovább. Oké, visszamentünk a szőlőházba. Minél gyengébb lesz a testem, annál kevesebb értelme van itt, bárminek. Ugye az éhhalál szélén vagyunk, és nincs kiút. Oké, rendben van az, hogy csak itt fekszünk és elfogadjuk, vagy... Együk meg a harisnyáját a Watsonnak. Oké. Reggel van, és nem tudok nem dühös lenni. Oké. Nem gondolom, hogy ez rendben van, hogy éhen halunk itt. Valamit csinálni kell, vagy kellene nekem. Hamarosan legalábbis. És aztán hirtelen. Elkezdtem érezni enyhe. Jó, hogy elkezdtem elkábulni. Wow. Mi a rák? Meddig aludtam? Felébredtem, miután hallottam valamit a távolban. Volt ez a hang? Volt rengés? Nem mozgott a föld.
Tehát, hogy valaki megunt, az kiverte a falat. Kirúgta a ház oldalát. Talán csak megzavarodtam. Oké, tehát kimerültség kezdi átvenni az irányomat, megint, és... Káó. És megint... beleestem a kábulatnak a mélységeibe. A testem nem mozog. Ilyen még nem történt. Ébren vagyok, de a testem nehéz és nem tudok mozogni. És nagyon hideg is. Szúrós hideg. És mintha elzsibadna a testemnek a belseje. De! El kell jutnom a szőlőtoronyba. Ha nem megyek Monokuma tárcsiára, akkor mindenki szenvedni fog! Oké, valahogy összesikerült szednem egy kis erőt. És ki tudtam mászni az ágyból. Mennyi az idő? Még nagyon gyengének éreztem magam az éjségtől, de... sikerült elmásznom ugye a lounge-ba. Oké, még 7-ig van 5 percem. Oké. Tényleg nem akarok energiát pazarolni, részt vegyek ebből a hülyeségben, de hogyha nem fogadok szót, akkor mindenki bajba kerül, nem csak én. És még arra sincs erőm, hogy panaszkodjak. Menjünk! A szőrőtoronyba! Akkor menjünk! Meg fog halni! És még egy lány kezét se fogtam meg soha, az elég szívás. Hello mindenki! Jó reggelt! És előugrik, hogy hey! Jaj, neki abban a fogyókúráim miatt neki egy ilyen cérna bele van, neki nem gáz. Szonya, te elég energetikusnak tűz. Milyen vicces. Wow, hogy Hachime, mikor vált az arcon Mont Blanca? Mi van? Ja, hogy ő nem energetikus, hanem rohadt veszélyes. Ja, csak a széle az jó lesz, szóval egy kis harapás belőle, hogy meg akar enni a csaj. Öktől fájni fog a hasad. Tudjátok, ebben benne lennék ki a szexuális előjátékén, de így nem vicces. Jaj! Ja, itt egy nagyon shortcake, tehát valami sütinek hívta Watsont. Nem vagyok shortcake, hanem Watson vagyok. Watson is. De is a szőlőtoronyba mész? Majd nem itt az idő. Gyerünk, ha túl lassú vagy elkésel. Lassú? Ja, igaz. Inkább megeszem a szonyát a húsából. Egy combot kérek. Oké, így közelebbről nézve az arcodat, Shaker tortének tűnik az arcod. Ja, nem baj, hogyha kiharapok egyet a közepéből. Akkor én is kiharaphatok egyet a közepéből? Majd visszaadom később. Szonya, szedd össze magad. Mert én is beleharapok a harisnyádba. Watson! Egy falatnyi harisnyát! Nincs időnk pihenni! Sietünk el, különben elkésünk. Ja. Watson, lehet éhezni. És megyek, és mindjárt vagyok. Mindjárt meg lesz! Megnyomta a gombot, és kinyílt, és... annyira hirtelen volt. Igen, ez igaz, mindig hirtelen. Az ajtó kicsik besisbe! Mindig hirtelen nyílik ki. Húzsú! Wow, mi történt? Wow! Valaki meghalt, és Nekomarunak van egyedül kék vére. Tehát ő egy nemes! A mász ajtó túloldalán az egyik barátunk maradványait láttam. Együk meg. Ez mondjuk várható volt, hogy ő adja be az unalmast. Ja,
várható volt, hogy ő adja be az unalmast. Nem tudom miért, mert egyszerűen, ha valaki más halt volna meg, akkor, és éhezünk, ha valaki más halt volna meg, akkor a készítők nem tudták volna elkerülni érdemben ugye a kannibalizmust, úgyhogy valószínűleg azért ölették meg őt. Mert az lett volna logikus, hogy valaki azért öl meg valakit, hogy ehessen, és akkor egy ilyen megcsónkított, megcsócsát valakit találtunk volna meg, ami beteg lett volna, csak a dangarompától teljesen idegen. Oké, okay, testet találtunk, a class trial. Wow. Ezek az első fele ennek az izének rohadt hosszú volt, ezt három részbe tudtam megcsinálni, lehet, hogy négyben, nem is tudom, hogy hány részre fogom ezt a részt vágni. Oké, okay. Egy erőszakos rázkódás futott át testemen. Oké, okay, a szívem egyre gyorsabban vert. És éreztem, hogy pulszál a fejemben a vér. És a, ugye a rémülettől össze csak ilyen remegtek a fogai, így mi ez? Mi ez? Akkor végre tudtam beszélni. Ugye a hangom kicsinek hangzott, és alig hallottam magam. Hát meghalt a nekomaru. Miért? Miért történik ez? Hát ez a nekomaru. Össze van drótozva. Ez olyan tök fura. Végre visszatért hozzánk. Ja, meg hát emiatt is, hogy ő tért vissza végre, és akkor ugye megint elveszítjük. Tehát az még inkább kétségbeeséses. Az egy rémálom. Akkor kérlek, ébredhess, ad ébredjek fel. Oké. Okay. Oké, okay, nem tudtam máshogy leírni. Csak... Nekomaru! Ez hazugság! Watson az halálnyugod. A helyzetből nézve, és a, ugye a bejelentés alapján sajnálatos, de nincs készség afelől, hogy valakit megöltek! Megöltek! Ezt nem lehet megtagadni, de miért? Igen, mindig ez volt az egyetlen szó, amit ki tudtam magamból préselni. Mindig a miért, az mindig előkerül. Mi történt? Jaj, a csöcsös, ha meglátja. Éppen kezdtek megint összemelegedni. Menjetek innen! Oké, okay, akkor a felrugdosott minket, és oda ment a Nekomaruhoz. Miért? Miért Nidainak kellett meghalnia megint? Soha nem fizettem vissza. Soha nem fizettem vissza a segítségedért legutóbb. Hát a szopás. Ez túl sok. Már megint túl sok, már mindig túl sok. Miért Nekomarunak kellett meghalnia? Még hogyha ugye a külső ugye drasztikusan megváltozott, akkor is vigye visszatért hozzánk. Miért? Watson, már te is kezded a miért az, és ez fertőző. Miért történik ez mindig? Akár, hogy próbálom megállítani, mindig ez a vége. Lehet, hogy próbálta megállítani, azért nem lógott velem együtt, hogy ne tereljem el a figyelmét, de hát te csak a Watson vagy! Hát mi a francot tudnál csinálni? Ez valami olyan, amit nem tudok megállítani? Én Nekomarut megölték, mi? Az a bejelentés azt jelenti, amit jelent, ugye? Ja igen, mert a robot volt, és elvileg gondolom abban reménykedik, hogy össze tudjuk rakni. Kitette? Küldte meg! Én a Kazuchira tippelek. Mert ő ugye szét akarta szerelni, de az lehet megint túl nyilvánvaló. Oké, hogy lesz, hogy valaki végre beindult? Te! Te tudod, kitette? Küldte meg? És tényleg tudja. Ne legyen ennyire dühös így hirtelen. Sőt, nekem kéne dühösnek lennem. Egy csomó problémán átment, hogy visszahozom Nekomarut a halálból. Ja igen, és akkor egyből meg is ölték. Milyen, ugye... Nagy idiótaság, mert nem is tudom, az disappointingly foolish, az nem is lehet lefordítani magyarra. Ja, talán volt neki néhány laza csavarja. Tudod, mert robot. Akkor ne, nyugodjál le! Oké, okay, akkor használd a dühön által felkeltett erőt, hogy nyomozzál! Morokóval. Meg tudjuk javítani Nekomarut? Igen, ez egy jó kérdés. Meg
tudnám, hogyha a feje ugye még a helyén lenne, de ha így van, lehetetlen. Mi van? De hát megvan a feje, mi van a fejével? Plusz, legutóbb, amikor ez történt, az én hibám volt, de ezúttal egy gyilkos ugye köztetek van. Ugyan így nem vagyok kötelezhető arra, hogy megjavítsam. Akkor ez időpazarlás volt megkérdezni. Pontosan, Watson! Oké, egy élet, ami meghalt egyszer, vagy élet, ami elveszett egyszer, soha nem tér vissza kétszer. Ez a valóság. Szóval, még hogyha kicsit unalmas is, akkor szokjuk a... akkor lejön a szokásos rutin. Monokuma fájérű. Oké, még egy ajándék tőlem. Vörös babos, kenyér és tej. Tej? Komolyan? Megfog... ebből nagyon csúnya fosás lesz. Harc! És egymás arcát ütjük a izéval. Oké, ajándékot is hoztam, mivel a gyilkosság végül megtörtént. Meg! Ha nem etetlek meg titeket, akkor nem fogjátok kibírni ugye a tárgyalásig. Oké. Ki meg fog tudni, ki ölte meg Nekomarut? És mit, ha megöltem a csávót, te vagy a következő. Szóval, ha szopás is, enni fogok erőször. Hát, igen, muszáj. Ha nem lesz bennem kaja, akkor nem tudom elengedni a erőmet. Nem tud Super Saiyan-ne változni. Igaz? Oké. Meg fogjuk bosszulni a Mehamarut. Oké, annyi erőt kell összegyűjtünk, amit csak tudunk. Enni fogok. Gyerünk, te is Hajime, nyomj el a arcodba! Igaz? Soha nem gondoltam volna, hogy ilyen szörnyen fogom érezni magam, amikor végre elhetek. De tök jó, hogy mindannyian máshogy hívjuk azért a Nekomarut, mert az Akana Nekomarunak hívja, a Watson Mehamarunak hív, én meg Robomarunak hívom. Oké, lassan egyet, igen, mert hogyha túl gyors leszed, akkor baj lehet. Ja. Ugye az éheztetés után, ugye... csinálni kell dolgokat. Vissza kell szoktatni a szervezetet az evésre. Oké, csöndben bezabáltunk. És miután ugye a vér elkezdett megint áramlani. Jó, utána meg elvileg bekómálunk, mert ugye a vér bemegy a gyomorba, elmegy az agyba, és akkor ilyen nagyon kábultak leszünk. Oké, kezdtem visszanyerni a testemet. Oké, hogy ezt visszaszereztétek az erőtöket, akkor kezdjük a mainre. Meg fogom tenni. A gyilkos őste! Szét kifogom berni mindkettőtökbe az art is! Oké, akármogy is, ha elkezdjük vagy nem... Mi történt a többiekkel? Nagyon-nagyon késnek. Ja igen, a Gundam! A... Kazuchi! Akkor volt a... Ki volt még? Ja, meg a Fuyuhiko. Igen, de meg egyikük sincs itt. Pont azt néztem, hogy és többiek hol vannak. Ez fura. Itt kéne lenniük, hogy a Taichira. Elfogadhatatlan! Ja, nem gondoltam volna, hogy mindannyian meglógtok a Taichiról. Ja, hogy ez minden elvárásomat felülmúlta. Oké, mi a megtörtént, akkor ez van. Mindenki lóg. Ja, mi is. Oké, akkor most nyomozzatok, aztán majd találkozunk. Oké. Valamit hallok. Mit hallasz? Lehet, hogy Nekomaru? Nem valószínű. Persze, hogy nem. Ő már halott. Na mindegy. Ne aggódjunk az ajok miatt. Az a hang. Nem hallok semmit. Valamit hallott az Akana. Ja, mert neki... Várj, hogy van? Ja, nem neki. Neki a szaglása jó, nem a hallása. Jó, Gardebben és a többiekkel. Jó, ez így, hogy nem hívjuk őket? Előbb-utóbb úgyis ide érnek, de most ne aggódjunk miattuk, igaz? Ők is hallották a bejelentést, tömi valószínű. Mindjárt itt lesznek talán, ha nem haltak meg. Akkor nyomozzunk! Igen, Watson, ebben vagyunk a legjobbak. Igen, meg kell tennünk kétszer. Investigation! Oké. Nézzük a Monokuma Fire-t, ami még szerintem semmit nem segített nekünk egyik nyomozásban sem. Oké, Nekomaru Nidai, az known as Mehamaru, az known as Robomaru,
Oké, megtaláltuk a szőlőtoronyban, ami a Funhouse-ban van. Ugye a feje durván megsérült, javíthatatlanul. Ha, tehát azért nem tudja megszerelni, nem az, hogy nincs a feje a helyén, hanem hogy szét van barmolva. Oké, szóval ez a halál oka. Wow, ott látszik a halál oka. Több sérülés, lábkor, nyak, fej, mellkas. Oké, annak ellenére, hogy a karjait és a lábait ugye leszették, ezeket úgy tervezték, hogy leszedhetőek legyenek. És becsapódás hatására jöttek le, de más területeinek is a testének ugye sérülés érte, és ennek köszönhetően egy csomó funkciója leállt. Oké. Tehát valószínűleg rommá verték azzal a kalapáccsal. A keze és lábai levehetőek voltak. És úgy tűnik, hogy ugye durva becsapódás hatására jöttek le. Igen, ami azt jelenti, amit mondtam, hogy Nekomarút ugye folyamatosan csépelték valami buzogánnyal, vagy valami ütőfegyverrel. Valami oka volt annak, hogy így megverjék? Biztos, mégis egy robot. Oké, harisnyás 1, harisnyás 2, csöcsös! Akkor nekilátunk a nyomozásnak, de majd csak a következő részben, mert akkor... legyen ez, hát ez volt a Danganronpa 2 Goodbye Deathspell, ha tetszett, akkor nyomogassátok a gombokat ott alul, mert azért vannak, a fejedobozók bírjátok le véleményeket bármiről, ha látjátok a csatornát, szóljatok neki, és a következő videóig pedig. Sziasztok!